Immár 15. alkalommal adták át a magyar termék nagydíj kitüntetéseket, melyet idén minden eddiginél több, összesen 53 pályázó, 58 pályázata érdemelt ki. Díjazták a kiváló minőségű Magyarországon gyártott és forgalmazott termékeket, szolgáltatásokat. Jutalmazták az Echo televíziót is. Miki Tíme a vezérigazgató a televízió nevében a magyar termék nagydíj pályázat sajtó követett nívó díjat vehette át. A magyar gazdaságban elindult, még hogyha lassan is, egy értékrendváltás, hangsúlyozta köszöntő beszédében Bencsik János, aki hozzátette, a díjazott termékek főleg a minőségi oktatás, a minőségi egészségügyi és rekreációs szolgáltatások, a minőségi élelmezés, illetve a minőségi lakhatási feltételek megteremtésének területéről kerültek ki. Nem véletlen, hogy a magyar gazdaság kitörési pontjai is ebben az értékmezőben kerültek kialakításra, és elengedhetetlen, szükségszerű, kell és lehetséges is, hogy ezekben az ágazatokban visszafoglaljuk a magyar belpiac jelentős részét. Idén összesen 23 témakörben lehetett pályázatot benyújtani, melyek közül a legnagyobb arányban az élelmiszeripar képviselői nyerték el a nagydíjat, volt, aki már nem először. Mivel mi annak idején a minőségre fordítottunk nagy gondot a termékeknél, valamint a különleges termékek gyártására is, ott volt kézen fekvően a biotermékcsaládunk, és ebben az évben a biotermékcsaláddal neveztünk a termék nagydíjra. Az állami nyomda és a Magyar Posta egy közösen kiadott különleges bélyek sorozatért kapott nagydíjat. Példanélkül egy olyan technológia, egy hímzett bélyeg, illetve egy paprika illatú bélyeg. Díjazták az Echo televíziót is. A kiírók tanácsa a Magyar Termék Nagydíj pályázat sajtókövete nívódíjat adományozza azon médiumnak, amely a minőség nagyköveteként elkötelezettje a minőségtudat formálásának. A rangos elismerést Miki Tíme a vezérigazgató vette át a televízió nevében. Ennek a díjnak ugye az egyik szlogán mondata az, hogy kulcs a sikerhez, hát ez nekünk tulajdonképpen a sikert jelenti magát. Ez egy nagyon komoly elismerés a részünkre, igazolva látjuk azt, hogy jó irányba megy a televízió műsorpolitikája, és nagyon fontos az, amit képviselünk, vagyis a magyar termékek bemutatása és a magyar értékek bemutatása. A nyertesek a hagyományokhoz híven a parlament felsőházi termében vehették át a kitüntetéseket.